Elméletileg már láttátok azt az adást, amikor teljesen randomszerűen belekerültünk egy éjszakai krúzolásba itt a yokohamai városban, meg a kikötőben. Nagyon nagy szeretettel üdvözlünk mindenkit Somával, még mindig innen Japánból, Yokohamából, pedig egyébként, hogyha ezt a képet a pálmafákkal és az amerikai autókkal megnézitek, hát akkor igazániból lehetnénk bárhol máshol a világon, de legfőképpen Kaliforniában, ahonnan ez a márka, ez a Mooneyes elindult. Az a zavaró mindössze, hogy japán rendszámok vannak a kocsikon, és igen, az amerikai kultúra, és szerintem erről már többször volt szó, de a mai adásban gondolom nagyon sokszor lesz erről szó, elég erősen befolyásolta a japán autós kultúrát, vagy befolyásolja mind a mai napig, és függetlenül attól, és ez nekem nagyon meglepő továbbra is, hogy ez a két ország annyira nem volt jóban a II. Világháború közben és után. És nagyon finoman fogalmaztál. Igen, ahhoz képest imádják az amerikai autókat, mind a régieket, mind az újakat, és nagyon sok amerikai tuning cég meg tudott itt telepedni, többek között a Mooneyes is, amelyet Dean Moon alapított, 1927-es születésű amerikai, kaliforniai születésű fiatalember, akinek nagyon szerencsés élete volt, hiszen az apjának volt egy Moon Café nevezetű kávézója, aminek semmi köze nincsen a Holdhoz, hanem ugye a saját nevüket. A nevükből, igen. Igen, a nevükből indul. És az íze véget, csak úgy, mint a Schumacher családnak, azért a kávézó mögött hátul volt egy laza gokárt pálya, amit viszont Monzának neveztek el, Monzára vicceskedve, és Dean ott nőtt föl, és gyakorlatilag kisgyerekkora óta azt gondolta, hogy ő akkor majd alkatrészeket, meg autókat fog tuningolni, meg kitalál mindent, és nem kellett sokat várni, hiszen alig 20 éves korában meg is alapította a céget. Mivel kezdett Soma, hiszen eleinte nem volt olyan túl sok árucikk, amit lehetett vásárolni tőle, de az a nagyon kevés árucikk, amiket csinált, azok olyan minőségek voltak, hogy azonnal világhírű. Így van. Hát ugye legelőször külső kiegészítők, tehát amik nem befolyásolják a teljesítményt, olyanokkal foglalkozott, szépen megcsinált szelepfedelek, ilyen kis motordeknik, mindenféle, ugye főként hotrodokhoz, ilyen kis tütteborítások, amiket itt is látok, tehát nagyjából ezekkel nyomta, de nagyon hamar egyébként átnyargalt arra a profilra, hogy volt vezérmű tengelye is ezekhez a csodálatos V8-asokhoz, amiket ugye ezekben a hotrodokba pakoltak. És igazából onnan indult el a lejtőn ez a sztori, hogy akkor már nem csak külső kiegészítőket, hanem belső teljesítményt megváltoztató vagy növelő alkatrészekkel is foglalkozott, és akkor már utána jött minden. Egyébként, ami még izgalmas, hogy ez a felni, ami ezen a hotrodon van, ezt a formavilágot is ő fejlesztette, sőt, teli alumínium felniket is gyártott mindenféle formátumban, és a legviccesebb, amit mind a mai napig lehet kapni, a lábfej formájú pedálzat, az igen, tőle indult. És azt ezerszer látjuk már másoknál is, de az alapot az ez a csávó találta ki, és mind a mai napig lehet matricában, meg ténylegesen is kapni. Hoppá. Ma nagyon kemény vagy, Johnny? Szóval, hogy azt mind a mai napig lehet kapni és felszerelni otthon az autódra a lábfejformájú pedálzatot. Ha olyan országban vagy, ahol nem veszik el érte a forgalmidat. Na, már megint itt van NKH Sománk. 1962-ig kellett várni ahhoz, hogy az általa fejlesztett technikai alkatrészekkel kiegészülve természetesen beszálljon az amerikai versenysportok különböző ágazataiba, például a dragba, amivel aztán később Top Fuelt is tudtak nyerni az ő autói, mert hogy egyébként nem csak gyorsak voltak, hanem baromi látványosak is, ezzel a citromsárga és króm variációval, hogy megnézitek a boltot. Lángcsóvák, szemek, igen, minden, igen, tehát nagyon jól nézett ki az egész. Igen, egyébként meg bent is majdnem mindent a citromsárga szín visz, és baromi sikeres lett, nagyon sok nemzetközi sikert értek el, nagyon sok országban lett kereskedés, többek között itt Japánban is már a 70-es évek óta van Mooneyes, és 87-ben, amikor az öreg meghalt, majd egy évvel később a felesége is, akkor egy kicsit megállt a biznisz, mondjuk úgy, hogy beúzták a kéziféket, mert nem volt senki, aki tovább vitte volna, és nagyon vicces a sztori, hogy kötődik ez is Japánhoz, hogy a japán dealer, akinek most nem jut eszembe a neve, mert nagyon komplikált, de majd ide biztos Viktor kiírja, szóval, hogy a japán dealer, aki egyébként a család barátja is volt, ő mondta, hogy ez nem állhat meg, hogy neki nincs utánpótlása Szajréból, 2, hogy ez egy amerikai dolog, hogy nehogy már abba hagyjuk, és ő rakott abba pénzt, hogy az Amerikába is folytatódjon. Tehát, hogy igazándiból a japán tulaj az Amerikában is. És továbbra is megy a szekér, nyilván az alkatrészfejlesztés az már megállt, de cserébe ugye nyitottak merchandising boltot, mennek a kávézók. Igen, de azért
azt is valljuk be, hogy megállt az alkatrészfejlesztés, de hát azoknak az autóknak a gyártása is megállt, amikből ezeket építik. Tehát igazából már lefejlesztettek minden olyat, ami ezekhez értékes és hasznos, tehát hova tovább? Most egy Priusból nem fognak hot rodot csinálni, Igen. kivéve, ami kint van. Igen, mert már hátul az félig az, egy kicsit. Majd mutogatunk még, de először menjünk be a boltba, és ijedjünk meg mindannyian, hogy van-e olyan termék, amit itt nem lehet kapni. Ha játék és internet, irány a Játéknet. A műsort támogatta a Rédei és Pál ügyvédi iroda, a cég jogszakértője. Hedo, az út, ami összeköt. Látogatószámlálás, látogatóanalitika, 98% feletti pontosság nagyvállalati referenciákkal az Xperiontól. こんばんは、カイトです。JDM のホームページへようこそ。No problem. Patrol members be advised. A street racer has just been reported eastbound at Diamond Park, requesting you to head up. More details on that call. Can't flow spoils till we bubble up. Like you say, swimming if I can't flow. With the tape, paper, rip it clean slate. Here we go, dropping like Geronimo. Popping tropic, can't flow spoils. Mindenkitől elnézést kérünk az egész műsorra, hogy nagylátóval dolgozik a Viktor. Ezt azért kellett fölrakni, mielőtt nagyon sokan kommentelnének, mert tudtuk, hogy bejövünk a boltba, ahol alig lehet elférni, és itt meg csak a nagylátóval látsz. Rögtön, Viktor, kérlek, fordulj ide, és a Ati által megtalált egyik kedvenc hajzselé. A felső szót nem fordítom le, jó? Aki képben van az angolal, az pontosan tudja, hogy ez mennyire képértelmű. Kakas, jó? Kakas. Mert hogy kakas taré, és akkor, hogy ezzel meg lehet zselé. csinálni. De azért azt is tett hozzá, hogy itt van egy egész, tehát konkrétan bejössz a boltba átlag halandó emberként, és a hátsó ajtón úgy mész ki, hogy konkrétan kocsival, hajjal, ruhával, mindennel együtt megkapod a teljes pacekot. Be tudod lőni a séródat, kész Elvis Presley lesz, amire átérsz a bolton. És hogy tényleg minden van. Mondjuk a indokolatlanul rohadt nagy műhamburgert, azt nem értem 15.400 jenért, de igény szerint van az is. Igen, hát rá tudod rakni a cowboy kalapodat, ami szintén moonfitness. Mindenféle ruha, mindenféle kiegészítő, kesztyűk, minden, ami az autózással kapcsolatos, vagy ami valamikor is kellhet hozzá, az van itt lent ruházatban, de természetesen telefontok, kulcstartó, minden matrica. Majdnem vettem egyébként motoros kesztyűt, mert arra gondoltam, hogy hajtósnak jó lenne, csak aztán végül is elengedtem. Bevásárlótáska. Tehát Aldi háziasszonyok Magyarországon, figyelem, lehet rendelni. Ilyen színben, és ilyen színben is. Viktor, te, aki nagy sushis lettél, mióta itt vagyunk, gyere ide hozzám. Bögre, nem tudom levenni, de gumisushival, jó? Gumihamburger, gumisushi, ha igényled. Van. De természetesen elzárva azért vannak nagyon-nagyon jó minőségű ektebőr, minden pénztárca, tollak, nádihegedűk, kukák, táskák. Mini törölköző, ha esetleg a Mooneyes-os alkatrészeket le kéne törölni, mert éppen nem úgy csillognak, ahogy te azt szeretnéd. Egy egészen kisméretű gyermekrészleg, minden korosztály, minden fajta, tehát ha ez a kultúra bejön neked, és Japánban te amerikainak akarod érezni magadat, meg a családot is, van. És akkor itt vannak a kulcstartó kiegészítők, és itt vannak a híres nevezetes pedálokból mindenféle. Van matrica pedál is, hogyha fel akarnád ragasztani. De hogy fontos és egyébként tényleg hasznos dolgot is mutassunk. Érted? Üzemanyagnyomásmérő Mooneyes-os számlappal. Vagy olaj. Valamelyik a kettő közül. Motorokra és hotrodokra mindenféle lámpakiegészítő, tehát a világ összes koponyája megvan szerintem lámpában. És egyébként azért a túloldalon pedig a tárolóban ott vannak az alumíniumból készült, egyébként tényleg elképesztő minőségben előállított chopper kiegészítők, plusz a nagyon komoly festett sisakok, és ugye abban a stílusban, amit már megtanultunk, hogy itt ez a teljesen nyitott sisak megy nagyon. Billy sisak. Igen.
Szóval, hogy tényleg no limit. De van gördeszka is, gyerek, tehát hogyha igényled. Minden. 75 000 Igen. És a háttérben egyébként be van parkolva 3 olyan chopper, hogy a szíved leszakad. Igen. Igen. Csak a design kedvéért. Bár szerintem lehet, hogy van az összeg, amiért cserébe ezeket Figyelj, is és van mosolygós, mindenféle fejű gumilabda? Ez rágógumi. 20 ilyenért, és vannak olyan fejek, hogyha olyan leszek tőle, akkor vegyünk 2. De ez gumilabda szerintem. Ez gumilabda? Hát nem rágó? Nagyon szarul néz ki. De aztán ki tudja. Majd veszünk egyet. Lehet, hogy rágó. Vidd föl a kamerát, mert hogy egyébként az épület maga 3 emeletes, és legfölül vannak az irodák, de a második emeleten olyan cuccok vannak, ahova lépcsőn Soma felmegy veletek, és megmutatja, hogy miket lehet még itt rendelni. Ahogy megyünk fel egyébként a lépcsőn, csak egy diszkréten, tehát be van rakva a lépcső alá egy régi zenegép, iszonyatosan menő, amiben mennek a bugyborékok, nem is értem, hogy ez hogy meg miért, de irtózatosan menő. Felfüggesztve, és akkor már itt, ha kicsit így megáll a lépcsőn az ember és körülnéz, akkor már itt kicsit látszik az, hogy legalább akkora, ha nem nagyobb hely van fönt, és ami lent ruházat, az itt fent autóalkatrész. És itt én erre indulnék el, mert erre durvul a sztori, úgyhogy szépen felépítem az extázist. Itt még csak ilyen kis szoftos matricák, kis kulcstartók, kis matricák, megint ilyen-olyan kiegészítők, és kihangsúlyoznám, hogy a legutolsó, legkisebb kis műtyűrből nem egy darab van kint, hanem minimum 5. És még ki tudja, hogy mennyi van a raktárba. Tehát már csak azt látni, hogy így tud üzemelni egy bolt, hogy mindenből legalább 100 darab van. Tehát bejössz ide kormány nélkül, és 97 típusú különböző kormányból tudsz választani, amit valószínűleg hátul be is szerelnek a gépjárművedbe. Tehát hihetetlen jól össze van rakva. Itt is diszkréten el van rakva 2 motor. Ha esetleg unalmas lenne a látványnak többi része, vagy inspirációhiányban szenvednél, akkor innen nyugodtan puskázhatsz. És azért ezek se gyáriak, tehát üzemanyagtank, oldalra kihúzott karbi, zseniális. Teljesen belepasszol az egész stílusba. Hozzátesz a vibe-hoz. Itt erre hátra nem mennék be, mert itt ilyen padlószőnyegek, ami egyébként menő, tehát és nem csak a rányomot, hanem a dombornyomot, meg mindenféle Mickey Jaggeres. Iszonyat király amúgy ez is, hátul csak matricák, meg katalógusok vannak, meg diszkréten megint be van állítva 3 motor ide, ha nem lenne elég az eddigi 9 darab, amit láttunk. És itt a motorok mellett itt van egy motor is. Tehát, hogyha nem tudom, ha unatkozik a gyerek és kedvet kapna a szerelgetéshez, ameddig a szülők vásárolnak, akkor azt is ide le lehet rakni a játszósarokba, a felnik meg a motorok közé, hát ha összerak valami csibész dolgot. És a bolt az utolsó csavarig ugyanabban a stílusba épül meg. Tehát semmi nem érzed azt, hogy ilyen régies, vagy hot rod az egész, aztán elnézel a másik irányba, és ott van egy 200 centis lapos tévé. Úgyhogy erre is tök jó, hogy így figyeltek. Na és itt jövünk el azokhoz az autóalkatrészekhez, amik csinálnak is valamit. Mert itt már kicsit komolyabb dolgok vannak, olajteknő, szívósor, nitró befecskendezéses kis, egyre gyorsan akartam mondani, fúvókákkal, amiket be lehet csavarozni. Komplett fékrendszereket lehet kapni, ültetőrugókat. Ott hátul van még fékrendszer. Tehát tényleg minden van raktáron, Japánba, amerikai autókhoz. Különböző mérőórák, rendszámtáblatartók. Nem is tudom értelmezni, hogy ezeket milyen autóba lehet beszerelni, de van ez is, az a lényeg. Belső központi zár gombra szerelhető ananászos díszítő elem. Patkányos, biliárdgolyós. Minden van. Hogyha esetleg nem lenne központi zárad, akkor valószínűsítik, hogy rendszámtábla biztos van az autódon, ugyanis ugyanezek a dizájnok megtalálhatóak rendszámtábla rögzítés, vagy rögzítő kis csavarként, illetve ez most pont szelepsapka, amit fogok. Bocsánat, a következőn van a rendszámtábla rögzítés, tehát előre szaladtam, ha nincs központi zár a kocsiba, akkor feltételezik, hogy kerék van alatta, de hogyha esetleg nincs alatta kerék, akkor jön a rendszámtábla rögzítés. Hihetetlen. És ugyanaz a dizájn, tehát senki nem marad ki, mindenkire gondolnak. Fantasztikus. Tükrök, illatosítók, ami amúgy nem Wunderbaum, hanem kicsi fák.
konkrétan, az a neve. Az összes lehető legkirályabb dizájn az itt van, tehát legszívesebben az egész polcot így leborítanám bele a bőröndömbe és hazavinném. De hogyha ezek a csili-vili dolgok nem érdekelnek, és te tényleg csak össze akarod rakni a kocsidat, akkor válogathatsz különböző színű gyújtógyertya kábelből, amit te vágsz méretre gyakorlatilag, gyertyapipából, üzemanyagcsőből, vízcsőből, etanoláló üzemanyagcsőből, mindenféle részfitting, hogy a különböző menő, itt megvásárolt mérőóráidat, meg rendszereidet össze tud csövezni. Minden van, kipufogó rendszer a falon, kis tükör, tényleg, ide bejössz konkrétan, még 4 kerék se kell, mert azt is adnak. Ide bejössz egy alsógatyába, és elmész kocsival, felöltöztetve, teljes csomaggal. Hihetetlen. Ezt így működtetni itt, ráadásul Japánba, ez lenyűgöző. Szíjtárcsák. Előre lefestett, rohadt menő szelepfedelek. Mondjuk ezzel pont befürödtem, mert rá van írva, hogy króm. De valószínűleg alul találunk alumíniumot is, meg porfestettet is. És egyébként nem annyira durvára van, mert 11 000 yen. Egy ki tudja milyen V8-hoz. Ja, ide van ráírva. Jó, csak olvasni kéne egyébként. 352-es, 390-es, egészen 428-as Ford V8-ig. Zseniális. És ami valószínűleg egyébként már sehol nincs raktáron, de itt van, az a mindenféle régi V8-hoz szívósortömítés, ott mögötted Viktor karburátor, meg bármilyen másik tömítés, kipufogósortömítés, olajtekni tömítés, komplett hátsó ablak Toyotához, polírozott olajteknő. Tehát, hogyha esetleg valamilyen oknál fogva te villogni szeretnél a srácoknak, miután tetőre raktad a kocsit, hogy neked milyen menő alulról a verdád, akkor ez neked való. Hihetetlen, tényleg, hogy ezeket az alkatrészeket, ezt bejössz és leveszed a polcról. Olyan korú autókhoz, amik már akkor nagy részük roncstelepen rohadt, amikor én még csak kósza gondolat se voltam. Zseniális. Japánba. És ez Japánban működik. Ezt azt se tudom micsoda. Támogatunk a sportruházat és a küzdősportok szakértője a BP Fight. ProGame Goldex Kft. Professzionális élelmiszeripari megoldások. Ha játék és internet, irány a Játéknet. Látogatószámlálás, látogatóanalitika 98% feletti pontosság nagyvállalati referenciákkal az Xperion-tól. Először is utána néztem Shige Suganuva, hogyha ez bárkit is érdekelt, ő a japán tulaj. És ami nagyon vicces, gyere Viktor, hogy azért náluk is ezek a kollaborációk, ezek nagyon mennek, és például a yokohamai BayStars-szal, a baseball csapattal, amely mint sport elképesztő módon megy itt Japánban, és láttuk is, hogy akkora stadion van itt Yokohamában, 2-szer belekerültünk este hazaúton a dugóba, amit az okoz, hogy a nézők jönnek kifele. Na velük van minden évben például ennek a Moon Ice-nak ilyen közös kollaborációja, és nyilván a ruházatokban el van rejtve a baseballnak, meg természetesen az amerikai életérzésnek is a darabkái, úgyhogy ez is egy nagyon izgalmas része a bulinak. Ahogy az is nagyon izgalmas része, amit megkérdeztünk, hogy körülbelül napi 60 és 120 vevő között jönnek csak ide a boltba vásárolgatni, és amennyit mi itt hagytunk, hogyha azt felszorzom, akkor azért ez egy elég jól működő üzlet, és akkor még az alkatrészekről, meg az autóépítésről, meg a lényegi bizniszről nem is beszéltünk, csak a merchről. Úgyhogy menjünk ki hátra, mert van itt nekik logisztikai raktáruk, van autóbemutató raktáruk, és ahogy már Soma korábban említette, van olyan Prius, amire azért ráülnénk maradjunk annyiba. Különleges. Most, hogy kiszabadultam a boltból, tényleg lássuk meg azt a fajta új Priust, amit egyébként nagyon szeretek otthon is. A tesztünket, ha visszanézitek, Janival imádtuk, és ráadásul pont ebben a mustársárga színben volt a tesztautó is, ami nem a kedvencem, de azért így, ezzel a kiegészítővel ránézve már nincs akkora bajom, sőt, a formát nagyon-nagyon hotrodossá és nagyon menővé teszi az egyébként felcsavarozható utólagos kiegészítő, tehát hogy ezt szerintem alapvetően bárki megrendelheti otthonra. Ha nincs az NKH. Ja, mert nálunk ilyen se lehet, mi? Hát nem. Na, Csak a homosítás disztárcsa, ami lerepül a kanyarba, az lehet. Hülye. És hát akkor az amerikai piacon oly megszokott csapatszállító és vontató és minden egyéb. Olyan hasmagassága, mint egy Lamborghini Huracán. Igen. És természetesen rajta azokkal a felnikkel, amiket ugye az öreg fejlesztett. Így van. De nem csak amcsi cucc van ám. Na, itt mögötte azért itt áll a Toyotának az első ilyen kis, hát hogy is,
Ez már arra a piacra szánt autója, ami ezekkel, amik ott állnak bent, hivatott rivalizálni, viszont kicsi maradt, és ennek egyébként a beceneve az Toyo Pet, és nem pedig Toyota. Tehát ezt a köznyelv kezdte el Toyo Petnek hívni, és nagyon cukin egyébként ott van a hátulján a Toyo Pet logó, tehát hogy azért hagyták, vagy pont az, hogy nem hagyják, hogy ez elfelejtse az utókor. Ugyanolyan stílusban meg van csinálva, mint hogyha csak egy Z28-as Camaro állna itt. Fantasztikus. De ha már Z28-as Camaro, Igen. akkor Én az a helyzet, hogy nem tudtam szóhoz jutni egyelőre, mert az a helyzet, hogy pont áll itt két Z28-as Camaro. Aha, hát ez minden közelvevők, ez annál durvább. igen. Igen, és azért ide nem engedik be az embereket, mert itt készülnek a frankó cuccok, de azért egy kiállító teret megcsináltak benne mindennel együtt. Az egyik utcai változat, a másik pedig azért be van csövezve a régi versenyautó. Igen, akkora gumival, hogy Igen. csak na. És nézd meg a hátulján, ezüstten rajta a Moon Racing Can. Igen, meg hogyha Óriási. esetleg gyengékedne bármelyik lóerő, vagy bármelyik autó lóerőben, ott hátul így polcról Roots típusú kompresszorokat tudnak felszerelni, amivel konkrétan egy kisgyerek bele tud esni, akkora tütéi vannak. Igen. Iszonyat durva, és ugye nem szabad leforgatni, de a bácsi éppen gyártja a rendszámtábla tartókat, hogy a boltnak legyen még kellő mennyiségű a cucca. Igazi manufaktúra. Igen. Ezek igen. azok a kompresszorok, amiket Spaniferre szoktak rárakni egyébként az ilyen top fuel, meg alacsonyabb kategóriában induló versenyautókra, hogy ha pukkan, akkor ne repüljön le. Egy nagyon cuki Moon Buggy. És Szinte biztos vagyok, hogy sörvízsli versennyel fogjuk eldönteni Somával, hogy melyikünk vezet. Egyébként a Volkswagen-es csapat nagyon ahhoz képest, hogy az egy német autó, legyünk őszintén. igen, és mi Japánban vagyunk. És egy amerikai cég előtt. Igen. Hogy amikor az éjszakai túra volt, akkor is itt nagyon sok Volkswagen-es volt, akik egyébként ruházatban, meg stílusban, meg az Amerikát Igen, képviselték. ugyanezt nyomták. Igen. Egy picit még sétáljunk oda, mert azért itt a hátsó parkolóban... Ott is vannak szépségek. Igen, van, legalább csak mutassuk meg, hogy mennyi különlegesség van még így félredobva. Itt most Viktor begyorsítja a kamerát, és átsétálunk. Azért a suli nem olyan szar. Hát el vannak. Az iskolának a megfelelő mezében fociznak a srácok, tehát hogy a Igen. tornaórán. Nem az van, hogy bazd a H&M-es fehér pólóba. Na! Szóval, hogy itt le vannak azért haigálva azok az autók, amikkel különböző kiállításokra, találkozókra és minden egyébre mennek. Nyilván mindegyiken látszik az, hogy ezek azért használati tárgyak, de mindegyiken látszik a Mooneyes által kitalált És nekem érzés. a személyes kedvencem, az ez a, nem is tudom, hogy ez konkrétan majdnem fel akkora, mint egy kejkocsi. Pedig kej, de... Pedig ez is kej, és ugyanúgy ott van rajta a kicsike kis alumínium burkolat, tehát ami a Priuson ott van 20 colba, Nagyban, az itt igen. van 12-be, a kis hot rod kormány, a kis hot rod tükör, tehát hogy ugyanúgy meg van csinálva az egész autó, és egyébként ennek is akkora raktere van, hogy majdnem befér egy kisebb motor. Valaki égve hagyta a gyújtást a motoron egyébként. És a Moon kerék, szorító, távolító, minek hívják ezt? Kerék, takaró, attól menőnek tűnsz. És szép kultúráltan azért beleverve 3-szor körbe, hogy Moon USA. Ezt a Ford Hot Rodot nyilván igényelnétek, hogy vegyük le a borítást, de le van kötve, úgyhogy nem merek hozzányúlni. Igen. Nagyon, nagyon vicces a hely. Zseni. Nagyon vicces és nagyon izgalmas, és egy bolond 100-at csinál alapon valaki a vendégek közül is elkezdett jönni és fotózgatni. De igazából ketten vagyunk, buszokat. tehát 2 bolond kellett ehhez. Jó, 2 bolond csinál 100-at, sőt 4 bolond, mert igazából 4-en vagyunk. Szóval nagyon izgalmas, nagyon szeretjük, és ne felejtsük el, hogy az egész egy kávézóból indult, ami most délelőtt van, 11-kor ki fog nyitni, úgyhogy szerintem ott tesszük meg az ebédünket, mert ilyen 3 emeletes hamburgerek vannak, ami pont kell a szervezetünknek. Hát ahány emeletes az épület, azt megkapott Annyi Hambiban. hambi. Így van. Úgyhogy innen zárjuk most az adást, de lehet, hogy még ilyen outtake vágóképeket láttok azt, hogy mekkora hambit tolunk az arcunkba, de nagyon-nagyon köszönjük, hogy ma is itt voltatok, Köszönjük. és megnéztétek velünk együtt azt, hiszen ez nekünk is csontúj volt, hogy a búzsba lehet magyarként Japánban amerikai dolgokat vizsgálgatni, és hogy mennyire Japán szeretik. és német autókon. Ja, japán és német autókon is.
Úgyhogy ezek voltunk már, de jövő héten is lesz garázs, akkor is tartsatok majd velünk. Üdv mindenkinek Pesten, jövünk majd mi is haza egyszer csak. Sziasztok, Sziasztok. Csumi! A megújuló Hungaroring első és egyetlen versenye az International GT Open lesz az F1 előtt idén. Újra testközelből élvezhetitek a GT3-as autók csatáit, többek között korábbi DTM bajnokkal és magyar versenyzőkkel is a mezőnyben. 3 különböző formaautós kategória is tiszteletét teszi, és a Porsche Cup Benelux futamait is élvezhetjük július 5-én és 6-án a Hungaroringen. Jegyek már kaphatók a gpticketshop.hu oldalán. Látogatószámlálás, látogató analitika, 98% feletti pontosság nagyvállalati referenciákkal az Xperion-tól. A műsort támogatta a Rédei és Pál ügyvédi iroda, a cég jogszakértője. Hedo, az út, ami összeköt.